Professzor úr az emberiség megválaszolatlan kérdéseivel kapcsolatban végez kutatásokat. Milyen témák foglalkoztatják mostanában a leginkább? Az utóbbi időben jó úton haladunk afelé, hogy megértsük, miért van az embernek hónalja, és főként, hogy miért szőrös. Jelentős eredményeket értünk el a férfi mellbimbó funkciójának kutatása terén is. Legújabban egy új és mindent háttérbe szorító kérdéssel foglalkozunk. Mennyivel lenne boldogabb a világ, ha már a római korban is lehetett volna vargabort kapni? Eddig nincsenek pontos adatok, annyit azonban már biztosan tudunk, nagyon nagy számról van szó.